Keleti Artúr a vendégünk, aki kiberbiztonsági szakértő az ITBN-nél, aminek egészen pontosan... Informatikai Biztonság Napja. És szeptember végén. Így van, és ön az alapítója. Ugye mindannyian ismerjük az Én lenni Abdullah hercegnő, kiszabadulni bangladesi börtön, küldeni $200, nagy vagyon, öné csak, tiéd csak. Megoldani. Megoldani, nincs probléma. Viszont most új vírus támad. Vélelmezem, hogy szintén a Google fordító nagyszerű Kazinczy-díjas művészei adják ezt elő. Egészen pontosan mit kapnak az érintettek? Kicsit jobb a helyzet, vagy rosszabb. Attól függ, honnan nézzük a dolgot. Ez 42 nyelvre van lefordítva, némelyik fordítás egészen sikeres. Megnéztem a magyart, nem tudom fejből idézni, de elfogadható, mondjuk úgy. Megoldani? Olyasmi. Arról van szó, hogy ez a zsaroló vírus, ez mobil eszközökre készült, ez egy fontos különbség. Az elmúlt pár évben már megjelent néhány ilyen, ez Android platformra elérhető egyébként, sajnos. És az a lényege, hogy terjedni viszont tud nem csak olyan formában, hogy valaki letölti mondjuk a valamilyen weboldalról, hanem hozzáfér, ha engedélyt adunk neki, hozzáfér a címlistánkhoz is, és a címlistára SMS-ben küld az ismerőseinknek egy elérhetőséget, onnan le lehet tölteni. Most még az egy csavar a dolgon, hogy a címlistában az embereknek a nevét is oda teszi. Tehát az SMS úgy fog kezdődni magyarul, hogy tudom én, László, itt van egy oldal, amit érdemes megnézned, mert föltöltötték a nem tudom milyen fotódat, erről mindenképpen akartam szólni, valami ilyesmi van az SMS-ben. Hát magyarul akkor a legnagyobb probléma az, hogy még eddig mondjuk valakinek küldtek egy vírust az egy darab telefonjára, ezt most exponenciálisan növelni tudták, mert hogy mondjuk Tamás összes 400 ismerősének is elküldik erről ez egy mobilról, ugye ez a legnagyobb? Így van, és ugye ami egy fontos dolog, hogy az emberek általában valahogy próbálják azonosítani, hogy kitől kaptak ilyen üzeneteket, és úgy próbálják meg a kockázatot hangolni, hogy most megnyithatnak valamit, vagy nem. Most ha az ismerősöktől kapok valamit, ráadásul úgy, hogy meg is szólít, nem biztos, hogy föltűnik, hogy nem így szoktunk beszélgetni. Magyarán könnyebben kattinthatnak a felhasználók. Ennek van önmagában az internetes csalásnak van egy neve, ez a Nigerian 419, a nigériai 419-es csalás, már hogy az ottani büntető törvénykönyvben ez így szerepel, Abdullah hercegnő és társa. Azt pontosan lehet tudni, hogy hány becsapott ember van, mennyi pénzről van itt szó, mert valószínűleg, ha kisebb összegről senki nem áll ki a nyilvánosság elé, hogy hello, jó napot kívánok, szeretettel bejelentem, hogy engem lóvá tettek. Most itt van egy nagyobb probléma, mindjárt mondom az adatot, csak azt rendbe kell tennünk, hogy ez nem egy olyan típusú csalás, mint amiről az elején beszéltünk, hanem ez egy ransomware, egy zsarolóvírus. Igen. Ugye a zsarolóvírusok azok jellemzően számítógépeken jelentek meg azelőtt, viszont most már mobiltelefonokra is vannak, és ez azt jelenti, hogy ha valaki elkapja ezt a vírust, akkor az eszköz elkezdi letitkosítani a telefonnak a tartalmát, azon ugyanúgy fájlok vannak egyébként, mint egy számítógépen. És amikor ezzel végzett, akkor pénzt kér azért, hogy feloldja ezt az árulást. Tehát itt az áldozat sajnos nem csak pénzt veszít, hogyha ezt megpróbálja kifizetni ezt a váltságdíjat, hanem az adatait esetleg elveszíti, vagy nem kapja vissza. De mi a sztori? Tehát én kaptam már olyat, hogy mivel erotikus tartalmat néztem, és ha nem fizetek be X összeget, akkor hát a felesége... Ez a klasszikus FBI-os volt egyébként, igen, ami és nagyon sokáig anyukámtól ment. a feleségemig mindenkit értesítenek, sőt, a mobiltelefonom szemből felvett engem, azt is elküldik nekik. Igen, itt az a szöveg, hogy az önről vagy rólad készült fotót, azt föltették valahol valami pornó oldalra, és azért itt nézd meg, mert ez így nem jó. Nagyon egyszerű. Hát ez a szöveg. Itt ugye, amit említett, hogy valóban az a különbség, hogy korábban nem mobiltelefonokra volt ez kifejlesztve, hanem a számítógépekre. Ott, amikor kaptunk egy ilyen zsaroló vírust, nem tudtuk onnantól kezdve használni a számítógépet, de mondjuk elvittem a bármilyen legkisebb szervizbe, és ott egyébként meg tudták oldani. Jó, hát pénzembe került, meg bosszúság, meg idő, de fel tudták oldani. Itt mi a helyzet az Androidra, a telefonokra küldött zsaroló vírussal? Könnyedén feloldható? Egyrészt nem biztos, hogy feloldható, tehát számítógépeknél is azt kell mondjam, hogy nem biztos, hogy igaz. Tényleg? Persze. Vannak olyanok, amik feloldhatók, van, ami nem oldható fel. Erről a kutatók azt gondolták egy pár nappal ezelőtt, amikor megjelent a hír, hogy ez egy ilyen feloldható típusú valami, de közben kiderült, hogy nem feloldható. És egyébként sajnos visszatérve a kérdésemre, nem akartam kikerülni a kérdést. Egy évben körülbelül olyan 75 milliárd dollár bevételt termelnek
hackerek ebből a dologból, csak hogy a nézők kontextusba tudják helyezni. Szerintem nem tudják, de én sem. És ez nem a nézőket. Ez nem a szabad szemmel jól látható összeg, hanem azon eléggé túl. A NASA-nak körülbelül egy 3-4 éves budgetje, amit költeni, 21-22 ezer milliárd. Mekkora összegekből jön ez össze? Tehát az egyéni felhasználó, az én, mint megzsarolt, összetojtam magam, fizetek. Igen. Mennyit fizetek? Ezért 0,01 bitcoint kérnek, ugye bitcoinban zajlik ez a tranzakció, hogy ne lehessen megtalálni a használókat. Igen, 30-60 ezer forint körülbelül. Tehát 0,01-0,02. Tehát sokszor $100 jön össze, igen, vagy 100 euróból jön össze. Szervezeteket is megzsarolnak. Egy átlag szervezet az kb. 130 ezer dollárt kell, hogy ráköltsön egy ilyenre, vagy legalábbis ez volt a 130 ezer? Dollárt. Tehát ezek igazából borzasztó nagy összegek. Nem olyan régen egyébként, tehát, hogy lássuk azt, hogy ez nem csak személyesen érintett embereket, hanem szervezeteket is nagyon komolyan érint. Nem olyan régen az USA-ban volt egy hullám, ami még most is tart, végig söpört városokon, főleg okos városokon és olyan városokon, hogy nagyon sok informatikát használnak, egy ilyen zsarolóvírus hullám, aminek az lett az eredménye, hogy több állam is fizetett, itt több százezer dollárokat fizettek ki, azok ilyen sok 10 millió, sok 100 millió forintok. Azért, hogy visszakapják az adataikat. Volt egy olyan város, ami egy hétig állt gyakorlatilag az informatikai rendszer. Még azt se tudjuk, hogy mennyit Egyébként, ha én kapok egy ilyet, nyilván senkit nem akarok arra buzdítani, hogy fizessen egy csalónak. De ha mondjuk nekem felteszik a kérdést, hogy a nyaralási fotóim eltűnnek több évre visszamenőleg, vagy fizetek, ha fizetek, akkor egyébként tényleg feloldják? Nem biztos. Az sem biztos. Sőt, lehet, hogy sajnálom, ez a helyzet egyáltalán nem biztos, hogy én nem buzdítok senkit arra, hogy fizessen. Delete a barátunk? Tehát a delete gombot megnyomjuk többször és ennyi? Szerintem nem ezt kell csinálni, hanem azt kell csinálni, hogy előre kell gondolkodni egy kicsit. Most, hogyha valaki ezt végignézi, akkor például tegye azt meg, hogy készítsen mentéseket a telefonról, mert amikor megkapja ezt a valamit, akkor vissza tud állni egy korábbi verzióra. Ebben a pillanatban ez jó gyakorlati tanács volt. Ebben a pillanatban én ezt megszavaztam a nap leghasznosabb beszélgetésének. Nagyon szépen köszönjük. Én meg is ijedtem rögtön, hogy azonnal mentem a fotóimat. Most lesz egy szünet, amíg Judit ment, utána jövünk vissza.